Ki a fene vagy te? Éva vagyok. Takarodj innen! Imrét merre találom? Sehogy már takarítottam is elfel a fenébe. Te vagy az a Mónika, mi? Te meg egy alattomos lotyó vagy, aki elszedte a barátomat. Pontosan te vagy az az exem, mi? Hány fiút akarsz még? 300-at, vagy 3 milliót? Ezt fejezd be, szemétkedés! Még hogy szemétkedés? Hány? Nem elég az én barátomat szeretem el rólam? Ott is felcsipted? Az én barátomat is felszedted? Hány fiú kell még? Azon kívül hány fiú van? Imre, az enyém most nem a tiéd. Azt meglátjuk, te szuka! Ne menj a szukának, te... Te liba! Csi, au! Te piszak, szuka! Igen! Csi, au! Takarodj a lakásom, te mocskos szuka! De figyelj, te mocsadék! És kibírom az életedet! Te mocsadék, személy, disznó! Azt hiszed, hogy nem fogom hagyni ezt? Hogy az én pasimat leszedél? Te Mónika só! Jézusom! Már azon meg kell mentenem Mónikát. És most nem fogom, most kirátszigálom a hajamat. Jöjjöztük a hajamat! El kell a anyádatnak. Te mocskos! Mi a nyered? Ki vagy te? Hé, lányok! Iva, mit csinálsz? Engedted el? Ezért még számolunk, te szuka! Nevedj célra, te mocsok! Na jó, lányok, mit csináltok? Na jó, Éva, te húzzál haza! És menj innen! Menj! Tűnés! Te aljas csak, ezért még számolunk! Jó, én Mónika! Itt vagyok! Köszi! Hogy megmentettél? Ez az a hajas dög. Majdnem meg kímélt az életemet. Azt hiszi, hogy ez a hajas dög. Na jó. Csinálok mentát. Mit kérsz? Itt a víz, ülj le. Imre? Már ki van penderítve innen? Na, ez jó. Naptól nem kötelező a maszkviselése, miután megvan az 5,5 millió beoltott, olvasható a kormány oldalán. Szívem, gyere! A miniszter határozatban hirdette ki azokat az enyhítéseket, amelyek holnaptól életbe lépnek. Így egyebek mellett védettségi megvan az 5,5 millió. Szállodába, étterembe, fürdőbe vagy strandra menni. Megszűnnek az üzletekre vonatkozó eddigi korlátozások, a távolságtartási szabály. Valahogy még maszk sem kell. Hát, ez az. Ah.
Hát mész, maszk sem kell. Hál' Istennek, meg vagyunk. Hát... Végre. Hát, az szerencsére, hogy duplán vagyunk beoltva. Kétszer is. Akkor már nem járultunk hozzá mi is. Pláne, hogy az egész városban már eltűnt innen ez a csúnyaság. Hát, egészen jó, mondod. Hozol nekem egy mojító sütit, drágám. Ó, persze, szívem. Aztán végeztem a mojító sütivel, várlak. Egy meglepi az ágyban. Jó. Tessék itt a mojító süti. Á, bocsi, szívem. Aztán várlak az ágyban. Oké. Szívem, de nem azt akarom, hogy egy gyereket akarsz. És honnan tudtad, hogy gyereket akarsz? Fog tőled? Onnan, hogy valami itt nem sunyi minden stimmel. Bizony. Vagy egy alkalmas vagyok anyának. Várnak! Jó. Hamm.